így lesz jó Spasicsnak. Ő rögtön lő egyet, szappanos véd, ott a gólhelyzet, és ki is egyenlít Ilievszki. 73. perc, Ilievszki a fontos gólok mestere, de itt mindenképpen meg kell dicsérni a másik cserejátékost, Milos Spasicsot, aki rárúgta, Szappanos pedig csak maga elé tudta ütni a labdát. Ilievszki utána nagyon higgadt volt. Kiegyenlít a Kisvárda. Itt rövid a mentés, ez a kulcs, ez a bátor lövés. Ugye nincs lesen a gólszerző Ilievszki, aki aztán rendkívül elegánsan talpal elhúzza a labdát, majd belövi az üres kapuba. Nagyon furcsa volt ez a labda, mert Szappanos előtt nem pattant le, kicsit előrevetődött, de nem oldalra ütötte a kapus, hanem maga elé.